Tanítási óra alatt lepték el a főiskolások a művészeti szakközépet, egy flashmobbal készültek a fiataloknak. A Campus Zene Intézetének a beiskolázási programjában keresték meg az iskolát, a cél, hogy a végzés előtt álló diákok figyelmét ráirányítsák a nyíregyházi főiskolára. Verdi operájának, a Szicíliai Vesernyének egyik részletét énekli Sinka Krisztina opera énekesnő. A főiskola bemutatkozó akciójában a 200 évvel ezelőtt született olasz zeneszerzőre is emlékeztek a Verdi évjegyében. Talán az egyik legélőbb példája az, hogy ilyen énekes csalogatóval próbáljuk őket invitálni. Élő módon láthatják a művésztanárainkat, operaénekes, zongoraművész, lisztdíjas karnagy, tolmácsolásában szólalnak meg itt művek. Ez talán sokkal hitelesebb, mintha csak szórólapokat használunk. Noha, szórólapokkal is készülünk. Az akció különlegességét az adta, hogy a középiskolások nem tudtak semmit a kezdeményezésről. Ők óráról kilépve szembesültek azzal, hogy opera részletek fogadják a szünetre sietőket. Nekem nagyon tetszett, hát ritkán látok ilyet, és így igaz, hát így kijöttünk óráról, és nem meglepődtem, de nagyon tetszett, nagyon élveztem. A Főiskola Zenei Intézete egy énekversennyel is készül, amit középiskolások számára hirdetnek meg. A verseny felépítése megegyezik azzal a tematikával, ami a felvételi eljárásban is szerepel. Azok, akik megnyerik a kategóriákat, a későbbi felvételiben is könnyebbséget kapnak.